Itt vagyunk Mamutlárban, a Sombai Citében, ami egy 11 emeletes szite, ahol van egy eladó 3+1-es lakásunk 185 000 euróért, teljesen berendezve, teljesen felújított. De először nézzük meg a kertet. Körülbelül 1 kilométerre vagyunk a tengerparttól, Alanya központjától 5-10 percre, és ennek a lakóparknak van egy medencéje is, ami még nyitva van, pedig már október vége van, november 1-e körül. Gyönyörű kert, van a lakópark előtt parkoló, és menjünk nézzük is meg a lakást. Sziasztok! Gyertek beljebb, megmutatom először a nappalit és a konyhát. Ez a lakás 185 000 euró, ahogy látjátok a videón, teljesen berendezve, senki nem használta még, konyhagépekkel, klímával, minden hozzátartozik, még a képek és a csillár is, ahogy látjátok a videón. A teraszokról látni lehet a tengert. Van egy kis előtér, egy kis tárolóval, ugye a cipőknek. Itt van egy mellékhelység, ahol lehet mosni, szárítani, hogyha valaki szeretne használni szárítógépet. Ez az első hálószoba, amihez tartozik egy külön fürdőszoba, zuhanyzóval. Ez egy kétszintes, belső teres lakás, és ezért felmegyünk az emeletre, és ott is található 2 hálószoba. Itt látható egy tapéta, és mellé lehet rakni gyönyörű virágokat, aki szeretne majd az új otthonában. Megmutatjuk az első hálószobát, az első emeleten, ugye? Ehhez a hálószobához tartozik egy hatalmas terasz, ahol majd láthatjuk a tengert és a Torosz-hegységet is. Ez egy hatalmas terasz, úgyhogy beépíthető, hogyha valaki szeretné beüvegeztetni, akkor ez is lehetséges. Mellettünk van a Torosz-hegység és a tenger, ami körülbelül olyan 10 perc sétára található innen. Nézzük meg a másik hálószobát is. Ez lehet mondjuk egy vendéghálószoba, amihez tartozik megint egy terasz, és ennek a 2 hálószobának van egy közös fürdőszobája, ahol található egy jacuzzi is. Megint ugye a hegyekre néz a terasz, látjuk a gyönyörű hegységeket. És a fürdőszoba a jacuzzival.